Hopp. Jaj, de ügyes vagy, Szémi kutya. Nori, hol van a piros talicska? Hol van a talicska? Ott. És a traktor? Ott. Mutasd meg. Mutasd meg a traktort. Ott. És hol vannak a lovacskák? Nya! Mutasd meg a lovat. Ott és ott. Nagyon ügyes vagy. Van a képen kis madár? Hol van kis madár? Csip, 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 csip. Elfáradtál. Kamera. Ott a traktor, és hol van a sárga virág, Nóri? Mutasd már meg. Szép sárga virág. Ott a talicskánál. Mutasd meg. Ott. Szagold meg. Ott a kutyus? Hogy csinál a kutyus? Sémi kutya, sémi. Jaj, de ügyes vagy. Reggel ráfeküdt, megölelte, mosolygott közben. Ott van a traktor. Sémi kutya, sémi. De milyen ügyes vagy. Adsz egy puszit a kutyának? Adsz egy puszit a kutyusnak? Nem? Nóri, hol van apa? Mondd szépen, apa. Mondd már azt, hogy apa. Állj meg szépen. Mondd szépen, apa. Apa? Most mondd azt, hogy mamma. Mondd azt, hogy mamma. Nóri, hogy csinál a kutyus? Ez a kis csendes kutyus most. Hey, elejtetted? Elejtetted? Igen. Nóri, nem szabad. Ma már egyszer pórul jártál. Bekapcsolta, feltekerte egy 10 másodperc alatt. Hangosan megszólalt, és aztán Nóri is.
olyan keservesen üvöltött, pedig nagyon gyorsan itt voltam, egy másodpercig szólt. Én úgy megijedt, akkor átrezzent én is, tudod, ahogy megrezzentem, oda néztem, és még ő is. Nagyon megijedt. Nóri, hol van az alma? Hol van? Ott. Mutasd már meg. Ott. És hol van a kutyus? Ott. Meg. Hány kutyus van? Igen. 1, 2. Hol van még kutyus? Mutasd meg. 3, 4 és 5. Hákom-bákom. Egyszer régen az írkámon született egy ákom-bákom. Supi-kepe? Supi-supi. Hát egyszer csak látom, 2 lábra áll az írkámon, úgy indult el ákom-bákom. Mama. Papa? Pepe. Azt hittem, már sose látom, oly messze ment ákom-bákom. De ahogy az erdő, kutyus. De ahogy az erdőt járom, ott ül fenn a nagy fágon, rajta van a nagy kabátom. Szólok hozzá. Ákom-bákom, miért vitted el a kabátom? Pápa? Esik eső, mindig ázom, hideg szél fúj, mindig fázom. Fa. Megmutatja a parkban a fákat, képzeld el, mondom, hol a fa, és akkor mutatja sorban. Esik eső, mindig ázom, hideg szél fúj, mindig fázom, add vissza a nagy kabátom. Hol a pocak? Ott a pocak. És hol a fejed? Ott. És hol van az arcod? Fogd meg. Hol van az arcod? Fogd meg. Hopp, óvatosan. Hogy csinál az elefánt? Jaj, de ügyes vagy. Nóri, hogy csinál a víziló? Úgy ásít nagyot. És hogy csinál a zsiráf? Hogy csinál a zsiráf? Így, csámcsok, nagyon ügyes. És hogy csinál a majom? Nagyon ügyes.